Különös kegyetlenség, nem jogerősen 20 éves börtönbüntetés kapott a 2016-ban Szamosszájban megölt nőgyilkosa. 20 éves a gyermekrehabilitáció, szakmai konferencián foglalták össze az elmúlt két évtizedet. Évadzáró, 15 ezer néző látta az évadban a Móricz Zsigmond Színház Meseautó című darabját. Húsz év fegyházbüntetése ítélte emberölés és más bűncselekmények miatt a nyíregyházi törvényszék azt a férfit, aki brutális módon követett el gyilkosságot Szamosszájban. A Kölcsey Televízió iradóját látják. Köszöntöm Önöket! Az ítélet hirdetésen elhangzott, a férfi ellen büntetőeljárás folyt, amikor 2016. május 27-én különös kegyetlenséggel, egy vascsővel megölt egy idős hölgyet, majd még aznap egy kalapáccsal életveszélyesen megsebesített egy másik férfit Szamosszájban. A vádlott ittas állapotban 2016. március 1-én az esti órákban megrongálta a busz megállót Szamosszájban. Viselkedése megbotránkozást és riadalmat keltett másokban. Emiatt eljárást indítottak ellene. Még abban az évben, május 27-én, a délelőtti órákban a helyi presszóban italozott a vádott Szamosszájban. Miután távozott, bemászott egy lakóház kapuján, és vascsővel a kezében bement a házba. Az ingatlanban pénz után kutatott a hálószobában, miközben belépett a házban lakó idős hölgy. Vádott a sértett test közelébe lépett, és vele szemben állva a nála lévő vascsővel nagy erővel fején ütötte a sértettet, aki az ütéstől a földre esett. A már földön fekvő sértettet vádlott még legkevesebb 8-9 alkalommal, legalább 4 esetben nagy erővel fején ütötte a vascsővel. A bántalmazás következtében sértett a helyszínen elhalálozott. A vádlott átkutatta az idős hölgy ruháját, az ott talált 1200 forintot elrakta, illetve elvitt magával még egy 15 ezer forint értékű elektromos szivattyút is. A sértett holttestét másnap délelőtt rokonok találták meg. A vádlott még aznap folytatta az italozást, miután elfogyott a pénze, egy másik házba is betört, ott egy vodkás üveggel, majd egy kalapáccsal fejbe vágta az ott élő férfit, aki egy korábbi fejsérülésének köszönhetően életveszélyes állapotba került. Ő ki tudott szabadulni az utcára és segítséget kért. A vádlott ügyeiben péntek délelőtt hozott ítéletet a nyíregyházi törvényszék. Vádott bűnös, egyrendbeli emberölés büntetében BTK 160 szakasz 1-be kevés, 2-be kevés, kis B és D pont. Egyrendbeli testi sértés büntetének kísérletében BTK 164 szakasz 1-be kezdés, 8-be kezdés, római egyfordulat. Egyrendbeli lopás vétségének kísérletében BTK 370 szakasz 1-be kezdés, 2-be kezdés, kis B, F pont. Egyrendbeli garázdaság vétségében BTK 339 szakasz 1-be kezdés. Ezért a bíróság halmazati büntetésű 20 év szabadságvesztésre és 10 év közügyektől eltiltás mellé büntetésre ítéli. A szabadságvesztés büntetés végrehajtási fokozata fegyház. A vádlottnak több mint 14 millió forint kártérítést is kiszabott a törvényszék. A védő az ítélet enyhítéséért, az ügyész súlyosbításért fellebbezett, így nem jogerős a pénteki ítélet. A büntetés mértékét befolyásolta, hogy nyerességvágyból, különös kegyetlenséggel és nagyfokú brutalitással követte el a vádlott a gyilkosságot, és bár végül feltáró jellegű beismerő vallomást tett, korábban többször is visszavonta korábbi vallomásait, illetve más személyeket nevezett meg tettesként, ezzel a nyomozás során és a bírósági szakaszban is bonyolította a szakemberek munkáját. 30 ágyon évente 300 gyermeket kezelnek a Józsa András Oktatókórházban, akik valamilyen rehabilitációra szorulnak. Rajtuk kívül közel 3000 járóbeteg veszi igénybe a teljes ellátást nyújtó osztály szolgáltatásait egy év alatt. A gyermekrehabilitációs osztály egyik legfontosabb célja, hogy a keleti régióban is elérhetővé váljon a robotasszisztált technológia. Közel 200 évvel ezelőtt kezdett kialakulni Magyarországon a gyermekrehabilitáció. Akkor olyan intézetek jöttek létre, ahol siketekkel, vakokkal és mozgássérült gyerekekkel foglalkoztak. Ma már ebbe a fogalomba tartozik minden krónikus, a gyerekek életvitelét akadályozó betegség. Jelenleg számos intézményben foglalkoznak gyermekrehabilitációval. Egészségügyi intézményen belül 8 ilyen van az országban, ezeknek egy jelentősebb része a Dunától keletre. Dunától nyugatra egy van mindössze, tehát nagy különbség van a két ország fél
között, de ez az Észak-Kelet-Magyarországi régió, beleértve Miskolcot, Nyíregyházat, Debrecent van talán a legjobban ellátva ilyen szempontból. Mintegy 300 működő ágy van jelenleg. Ebből 30 a Józsa András Oktató Kórházban, ahol évente közel 300 fekvőbeteg gyermeket kezelnek a szakemberek. A keleti régió ellátottságának az lehet az egyik oka, hogy az egészségügyi ellátóhelyek mellett sok oktatási rendszer is nyújt ellátást a térségben, beleértve a korai fejlesztést és a különböző pedagógiai hálózatokat. A kuratív tevékenységnek az ideje beszűkült, és ezáltal a rehabilitáció irányába tolódott el sok minden. Ehhez kellettek szakemberek, orvosok is, olyan jellegű vezető középkáderek, akik ehhez affinisak is voltak, meg is tanulták, meg azokat a továbbképzéseket magukévá tették, amelyik ezeknek az alapjait megteremtették. Ugyanakkor ez a megye, egy közel 600 ezeres megye volt, igényelte is azt, hogy itt helyben legyen ilyen megoldás, mert addig csak azt lehetett, hogy vagy a fővárosba, vagy legfeljebb Debrecenbe elküldeni ezeket a gyerekeket a szüleikkel együtt, ami nem volt könnyű, különösen akkor, hogyha ezek hátrányos helyzetű társultak. A gyermekrehabilitáció során olyan gyerekekkel foglalkoznak a szakemberek, akiknek krónikus, az életvitelükben korlátozottságot okozó betegségük van. A rehabilitáció lényege, hogy képessé tegyék a gyerekeket arra, hogy a saját életükben a lehető legoptimálisabb helyzetet tudják elérni, mind fizikálisan, mind mentálisan. A különböző foglalkozások és gyógytornák nagy mértékben elősegítik a gyerekek integrációját egészséges társaik közé. Ezért a Józsa András Oktató Kórház is rendszeresen fejleszti az eszközparkját. A fejlődésünknek a további lépései azok lesznek, hiszen rengeteg új terápiát és rengeteg új Magyarországon is alig más helyeken alig elérhető terápiákat bevezettünk az osztályon, amit még nagyon szeretnénk, és ami a jövő tervei közé tartozik, az a modern technológiáknak a bevezetése, hiszen nagyon jól tudjuk, hogy a nyugati államokban is lassan, most már itt a keleti területek is felcsatlakoznak hozzájuk, a robotok használata és a különböző multimédiás eszközöknek a használata a terápiák során az mindennapossá vált. Így, hogy a következő nagy projektünk, amit szeretnénk megvalósítani az, hogy az ország keleti régiójában is elérhető legyen a robotasszisztált technológia. Hiszen az elmúlt 20 évben bebizonyosodott, hogy a gyermekrehabilitációra szükség van megyénkben is. A speciális kezelések és terápiák bevezetésével pedig egyre hatékonyabbá válik az osztály. Összesen 15 ezer néző látta a Meseautó című darabot a 2018-19-es évadban, ezzel ez lett a legkiemelkedőbb előadás a színházban az évadban. A teátrum évadzáró társulati ülésén díjazták a színészeket és a háttérben dolgozók munkáját, illetve az évad értékelése mellett bemutatták a várható darabok címeit és az új művészeti vezetőt is. A Város Nívó díját idén Rácz Zoltán kapta. Meseautó, Oscar, Kalucsni, Bob Herceg. Néhány darab, amelyek biztosították a sikeres évet a Móricz Zsigmond Színház társulatának. Az évértékelő rendezvényen Kovács Ferenc polgármester is részt vett, aki kiemelte, a színház és a hozzá kapcsolt intézmények szépen lassan egy kulturális negyeddé alakulnak a városlakók örömére. Megújult a szabadtéri színpad, a Bencsvilla, és hamarosan elkészül a volt tiszti klub felújítása is, ahová többek között egy éttermet terveznek, valamint oda költözik majd a jegypénztár is. Több olyan darab is volt az évadban, amely közönségkedvenc lett a nézőszámokat illetően. A Meseautó mellett kiemelkedő volt az Oscar is, ami eredetileg kamara előadás volt, de nagy színpadra kellett vigyék, ahol szintén teltházas közönséget produkált. A szép számok azok mindig minősítik a színházat. Talán nekem a legfontosabb és amire a leginkább büszke vagyok, hogy az évadban a felnőtt bérleteseink száma 500-zal, a kamarát is beleszámítva több mint 600-zal emelkedett.
de természetesen nagyon fontos az össznézőszámnak is az emelkedése, az éves szinten a 10%-os bevételemelkedés, és azt gondolom, hogy minden bérletfajtánk, bérletszünetes előadásunk jelentős emelkedést mutat. Ami egyben azt is jelenti, hogy közelítünk a kapacitás kihasználtságnak a végéhez. Egyre fogynak a lehetőségeink, ahova ezt tudnánk növelni. Bízom benne, hogy jövőre ez még sikerülni fog. A várakozáson felüli számok nem lettek volna elérhetőek jó színészek és jó darabok nélkül, hangzott el az évad zárón. A Móricz díjat idén Gulácsi Tamás kapta, de a Színházi Társulat által életre hívott Hátsó Színpad Alapítvány nevében is elismerik a kiemelkedő munkát, amelyet a színészek szavazatai alapján a háttérben dolgozó munkatárs kap. Idén például Kósáné Tóth Beáta, aki a Női Szabótár tárvezetője. A következő évad is remek előadásokat tartogat, ehhez a társulat egy új művészeti vezetőt kapott Horváth Illés személyében. Most az elmúlt egy hónapban azért most feltérképeződött számomra, hogy ez micsoda feladat. Tehát egyrészt óriási felelősség, másrészt, hogy milyen sok szegmense van ennek a munkának. Ezt nagyon sokan szerintem nem is tudják. A színészek közül biztos vagyok benne, hogy nagyon kevesen tudják azt, hogy ez bizony nem csak és kizárólag művészi feladványokat ad az embernek, hanem itt nagyon komoly logisztikai, szervezői munkát is el kell látni. És ez számomra is egy új élmény, úgyhogy igyekszem nem megrettenni ettől a feladattól, hanem ambicionál engem, és nagyon szeretném jól csinálni majd. Az évadzáró testületi ülésen Kirják Róbert ismertette a következő évad darabjait is. A nézők 5 nagy színpadi előadást láthatnak majd, de 4 premiért terveznek a Krúdi Kamarában is. A Delila című darab lesz például a Rózsakert szabadtéri színpad nyitó előadása, továbbá láthatják még a 9-től 5-ig, a Tanár úr kérem, a Várja még sötét lesz című előadásokat is, a gyerekeket pedig az 1001 éjszaka repítheti majd mesevilágba. Mintegy 142 millió forintból újul meg az Évisz Nyíregyházán. A szakgimnázium fejlesztése egy több mint 627 millió forintos önkormányzati programcsomag része. Ennek keretében közintézmények és oktatási intézmények korszerűsödnek a tankerületben. Napelemek az iskola tetején, felállványozott homlokzat a Vasvári Pál utca felől. Már április óta tart és jó ütemben halad az energetikai felújítás az Évízben. Az iskola régi szárnya még a 20-as években épült, az új szárny pedig 1969-ben, azonban komolyabb felújítás nem, csak állagmegóvás történt azóta. Az iskola korszerűsítése illeszkedik abba a városi programba, amelynek egy része az oktatási intézmények felújítását célozza. Ezt az egész felújítási energetikai korszerűsítési projektet 2014-ben raktuk össze és indítottuk folyamatosan. Ennek van egy oktatási vonala, több száron futnak az események. Tavaly ugye a Kazinci, a Zrínyi, a Sipkai, a Vasvári került felújításra, most 3 iskola, az Évisz, a Gárdonyi és a Sólya folyik, de ezen kívül ugye tavaly 6 óvoda, 3 bölcsőde, most 7 óvoda, 1 bölcsőde folyamatban van, és az oktatási intézmények mellett szociális intézmények felújítását is folytatjuk. Tavaly ugye a Körte utcán, a Május egy téren most egy újat is építünk, ugye az őszközben. Folytatódnak ezek a munkák, amik nagyon fontosak, mert nagyon elhasználódott, elavult rendszerek voltak. A felújítás tartalmazza a szigetelést, a fűtési rendszer korszerűsítését és a napelemek telepítését is, amelyek így hozzájárulnak az energiafelhasználás csökkenéséhez és a környezetvédelemhez is. A tanévzárást követően pedig nekilátnak a nagyobb bontásokat is igénylő feladatok végrehajtásának. A nyílászárók cseréje fog megtörténni, hát a külső homlokzat szigetelés az a fő témája ennek a projektnek, hát az önkormányzat végrehajtása az épület együttesen. Azért olyan fontos ez szerintem, energetikai szempontból ezt muszáj megújítanunk, vagy muszáj lenne megújítani, mert igazából óriási költség kihatással van a működtetésre. Tavaly többek között a Sipkaiban is volt hasonló beruházás, az 5 helyszínből álló fejlesztési csomag jövő év végéig fejeződhet be, amely keretében behozható lesz az a 2-3 évtizedes hátrány, amelyben ezek az intézmények szenvednek, hangzott el a bejárás alkalmával. A második helyen fejezte be a bajnokságot a női kézilabda MB2 északkeleti csoportjában a Máté Szalkai MTK. A Vakarcs Krisztina által irányított együttes 13 győzelem mellett egy döntetlent játszott és 4-szer szenvedett vereséget. A következő szezonban Falcsik Miklós lesz az MMTK edzője.
A tavalyi negyedik hely után mindenképpen szeretett volna előrelépni a 100. születésnapját 2019-ben ünneplő MMTK. A bajnokságot két vereséggel kezdték a szalkaiak, aztán viszont egy hosszú győzelmi sorozat következett. A tavaszi folytatásban becsúszott újabb két vereség és egy döntetlen, de jöttek a győzelmek is, így végül az északkeleti csoportban a legtöbb gólt, 653-at szerezve a második helyen végzett Vakarcs Krisztina együttese. A gólkirályi cím a 198 találatig jutó Máté Szalkai kis Brigittáé lett. Mindenképpen a bajnoki dobogóra szerettünk volna felkapaszkodni. A bajnokság értékeléséről csak annyit, ugye, hogy egy füzes, ami ide került ebben a bajnoki szezonban hozzánk, aki azt mondhatom, hogy egy NB1-B-s kerettel rendelkezik. Ennek megfelelően el kell ismerjük, hogy ők voltak a bajnoki szezonban a legjobbak, meg is nyerték a bajnokságot. Azonban az ezt követő csapatok, 5-6 csapat olyan volt, akinek a játékos állománya és a felkészültsége is bizony-bizony fejfejmet kiérezett, küzdelmeket hozott, és ebben a csatában, az utolsó mérkőzésen is még volt szerepe annak, hogy győznünk kell. Igaz, a végi a bajnokság befejezése előtt már néhány héttel azt tudtuk, hogy a dobogón végzünk mindenképpen, de az utolsó bajnoki mérkőzésen dőlt el az, hogy ezüst vagy bronzérem lesz ez a dobogós helyezés. Az ezüstérmet bebiztosító Debrecen elleni meccsen befejezte pályafutását Vakarcs Krisztina, aki az elmúlt 5 évben játékos edzőként szolgálta a csapatot. Mindenképpen ezüstéremmel a nyakamban szerettem volna lezárni ezt a 25 évet. Én azt gondolom, hogy sikerült is. Az 5 év alatt ugye a mérlegem az 2 aranyérem, 2 negyedik hely és 1 második. Én azt gondolom, hogy sikeresen letudtam ezt az 5 évet Máté Szalkán. Vakarcs Krisztina után egy Máté Szalkán már korábban dolgozó szakember ül le az MMTK kispadjára. Az új edző pedig örömteli tényként jelentem be, egy régi visszatérő, és már dolgozott nálunk, Falcsik Miklós, akit a következő bajnoki szezonban, a 2019-20-as bajnoki évadban az északkeleti csoport női MB2-es csapatának megbízását vállalt el. Így a Máté Szalkai MTK női kézilabda csapata most új impulzusokkal, új lehetőségekkel és új tervekkel vár neki majd ennek a szezonnak. Torma Tamás elmondta, a játékos keretben nem várható jelentős változás, a szezonzáró vacsorán a felnőtt keret valamennyi tagja a közös folytatás mellett tette le a voksát. Megalakulásának 20. évfordulóját ünnepelve rendezi meg a hagyományos Kárpát-kupát szombaton a Nyíregyházi Teke Klub. A házigazda két csapata mellett a szlovákiai Nagy Sáros együttese és a nyíregyházi amatőr válogatott lép dobóállásba a Városi Stadion Teke csarnokába. A bajnoki címet és az azzal járó feljutást már korábban megünnepelték a nyíregyházi tekeklub tagjai, azonban az edzésekkel nem álltak le, mivel a nyári szünet kezdetéig még vár feladat a játékosokra. A Kárpát-kupát éveken keresztül többször 3 külföldi vendégcsapat részvételével ősszel rendezték meg, ezúttal azonban korábbi időpontra került a nemzetközi verseny, ennek pedig egy kerek jubileum az oka. Mivel a nyíregyházi tekeklub 1999. évben alakult, így most 20. éves jubileumát ünnepli, és ennek kapcsán előrehozott versenyről beszélünk. A meghívásunkat elfogadta a szlovákiai Velkisáris szuperligás csapata, úgyhogy mindenképpen azt lehet mondani, hogy lesz egy komoly résztvevője a nyíregyházi tekeklub mellett, míg a tekeklubunk is 2 csapattal vesz részt, illetve a Városi Amatőr Bajnokságnak a válogatott csapata is gurít majd, és egy ilyen 4 csapatos tornát a hagyományoknak megfelelően hoztunk létre, és bízunk benne, hogy bár nem várhatunk olyan túl nagy eredményeket, de mindenképpen egy jó hangulatú, kiélezett mérkőzést fogunk majd látni. Mivel a csapatok száma nem változott, a lebonyolítás is a hagyományos módon történik, majd a szombaton 11 órakor kezdődő versenyen. Mivel 4 sávos pályánk van itt Nyíregyházán, minden csapatból egy-egy játékos van éppen dobóállásba, és akkor így lemegy a 6 sor, és természetesen amelyik csapat a összfába a legjobbat eléri, az nyeri a 20 éves jubileumi Kárpát-kupát. Bízunk benne, hogy Nyíregyháza nyeri. Hozzáteszem, hogy a címvédője, úgymond a címvédője a velkisárosi csapat, úgyhogy mindenképpen egy jó tornára van kilátásunk. Másnap viszont majd Debrecenbe fog ellátogatni egy csapat egy jótékonysági tekeversenyre, ahol egy debreceni ifjú tekézőnek a kórházi kezeléséhez járulunk hozzá, és egy országos rendezvény kapcsán mi vasárnap guríthatunk, úgyhogy ennek keretében is egy újabb 120 dobás vár majd a Nyíregyházi Tekeklub játékosaira, úgyhogy egészen sűrű lesz a mostani hétvége számunkra.
Ezzel a hétvégével sem zárul még a szezon a nyíregyháziak számára, ugyanis június 22-ére meghívást kaptak Nagysárosra, ahol a sportélet megteremtésének 100. születésnapját ünnepelve többek között egy tekeversenyt is rendez majd a házigazda. Most pedig híradónk végén nézzük legfontosabb híreinket még egyszer röviden. 20 év fegyházbüntetése ítélte emberölés és más bűncselekmények miatt a nyíregyházi törvényszék azt a férfit, aki brutális módon követette egy gyilkosságot Szamosáiban. Az ítélet hirdetésen elhangzott, a férfi ellen büntető eljárás folyt, amikor 2016. május 27-én különös kegyetlenséggel egy vascsővel megölt egy idős hölgyet, majd még aznap egy kalapáccsal életveszélyesen megsebesített egy másik férfit Szamosáiban. Az elmúlt 20 évben hatalmas fejlődésen ment keresztül a nyíregyházi gyermekrehabilitációs osztály. A legnagyobb változás a dolgozók szakmai tudásában és felkészültségében volt, a következő években pedig az eszközök nagy ütemű fejlesztése várható. Az évente 300 fekvő és közel 3000 járó beteget ellátó osztály egyik legfontosabb célja, hogy a keleti régióban is elérhetővé váljon a robotasszisztált technológia. Összesen 15 ezer néző látta a Meseautó című darabot a 2018-19-es évadban, ez lett a legkiemelkedőbb előadás a színházban, az évadban. A teátrum évadzáró társulati ülésén díjazták a színészeket és a háttérben dolgozók munkáját, illetve az évad értékelése mellett bemutatták a várható darabok címeit és az új művészeti vezetőt is. A Város Nívó díját idén Rácz Zoltán kapta. Önök a Kölcsei Televízió híradóját látták május 31-én pénteken. Friss hírekkel legközelebb hétfőn este várjuk majd önöket. Tudósításainkat pedig addig is internetes oldalunkon elérik. Én munkatársaim nevében is köszönöm figyelmüket, viszontlátásra! Szombat reggelig felhős idő valószínű, majd csökken a felhőzet. Késő estig zápor, zivatar előfordulhat. Az északi szél megélénkül, helyenként megerősödik. A legalacsonyabb éjszakai hőmérséklet 14 fok körül alakul. A Balkán-félsziget fölött található hidegörvény marad időjárásunk alakítója. A légörvény hatására szombaton főleg a déli és keleti megyékben több helyen várható zápor, zivatar, néhol eső is. Front nincs felettünk. Legfeljebb az érzékeny szervezetűeknél fordulhat elő fejfájás, migrén. Szombat estig erőteljes nappali gomoly felhőképződés várható, zápor, helyenként zivatar is előfordul. Az északkeleti szél megélénkül, helyenként megerősödik, zivatarok környezetében átmenetileg viharossá fokozódik. A legmagasabb nappali hőmérséklet 24 fok körül alakul. A Balkán-félsziget feletti hidegörvény lesz hatással a következő napok időjárására. Tartós eső nem lesz, a napsütés hatására gomoly felhők növekednek, ezekből pedig főleg délután este záporok és zivatarok alakulnak ki. A hőmérséklet tovább emelkedik, már a sok évi átlag feletti értékek várhatók.